Menjetek, haladjatok! Na, itt vagyunk Szombaton, elkezdődött a rendezvény, ebben a hangárban található majd az étel, ital. Itt lehet majd dumálgatni, vannak kanapék, le lehet ülni, itt lehet elfogyasztani az ételeket. A pálya az arra van, a pályának a bal eleje a drift pálya, a bal oldali közepe az a gyorsulási pálya, és a hátsó része az pedig a szlalompálya, majd látni fogtok mindent. Mindjárt tartunk egy eligazítást, és akkor utána fakultatív, érezze jól magát mindenki, ez a lényeg. Srákok, a pálya az majd ott, jó? Van drift pálya, gyorsulási, szlalom, próbáljátok ki ezt is, azt is, aztán... Mehetünk? Persze. Jó, akkor megnézzük. Gyertek! Köszönöm. Gyertek! Jó. Ez volt az eligazítás. Aha, ez ilyen személyesen eligazított mindenkit benne. De az van, hogy ugye mi próbálnánk ilyen kis keretet szabni a dolgoknak, de össze-vissza jönnek az emberek, azért ez nincs közel ez a lokáció, meg mi általában azért úgy is szoktuk ezeket csinálni, hogy ilyen fakultatív. Tehát az a lényeg, hogy itt mindenki tök jól érezze magát, tudjunk autózni, a hangárból pedig lehet enni, inni, beszélgetni, tök jó társaságban, tehát mindenféle emberek vannak, jönnek ide Ferrariba, jönnek ide sima Suzuki-val, hoznak le versenyautókat, mindenféle ember is jön ide. Itt ebbe a hangárba van a gumizás. Szóltunk előre mindenkinek, hogy igyekezzenek hozni magukkal plusz kerekeket, azért, hogy ne az legyen, hogy egy perc alatt vége van a mókának, mert ezt ugye láttuk a legutóbbi alkalom alatt is, hogy azért itt hamar vége tud lenni a dolgoknak. Úgyhogy ott már valaki füstöli a gumit, mint az állat, és innen megyünk oda mi is, és akkor elkezdjük csinálni. Egyből semmi. Kicsit nehezen indul el azért ez az esőszlik. Ilyet szól, hogy megmutatja, hogy kell driftelni, mert beforogtam. Ő háromszor jön, hogy háromból beforogtam. Ez egy olyan nehéz átterhelésni, de látom, te neked sem egyet. Tesó, mert fura, esőszlik van fönn, elindítom, tapad, ott már egyszer mondom, jó volt. Tesó, most figyeljél, jó, innen indulok, nézheted.
azt mondod? Negyedik, azt mondja a negyedik. Jó. Kiszállunk, és most reméljük, hogy ez olyan tudod, mint amikor az iPhone-t kikapcsolnak, bekapcsolod, és jó lesz, legyél már jó, létszik. Jó lesz. Jó, aki esetleg valamit elront, nincsen vele semmi baj, aki mögöttem megy, figyeljen oda, és a pályának mindig a szélén kell visszajönni. A gyalogosok, nézők ugyanúgy figyeljenek, tudnak vezetni általában az emberek, meg nyilván ezen a részen óvatosan megyünk, tehát annyira itt nem nyomjuk nekik, de hogyha véletlenül itt beszitál az autó, akkor ne nézzük így végig, hogy nekünk jönnek, jó? Csak hogy úgy adaptálódjunk a dolgokhoz, jó? Mindenki figyeljen oda a másikra, és ennyi. Jó, ezen kívül pedig érezze magát jól mindenki, jó? Jó, kopit a gumi. Aha, megette. Elfogyott. Jó lesz. Eddig úgy néz ki, jól érzi magát mindenki, gumik fogynak szépen, úgyhogy megyek, felveszem az öcsémet, megnézzük, hogy mit tud bele kezdeni, úgyhogy a bénázást látok, nem én vagyok. M5 ellen mész egyet? Domi, gyere M5-te! Majd erre lesz a rajtoltatás, jó? Nézzétek, majd így 3, 2, 1, rajt, és erre van a rajt, jó? 3, 2, mindjárt csinálunk egy szünetet, jó, hogy tudjatok enni, meg ilyenek. Jó, de amúgy nagyon köszönöm, nagyon jók vagytok. Srácok mentik a napot, amúgy már rég hazamehetett volna mindenki a hogyha nincsenek a srácok, úgyhogy örök hála, megháláljuk nekik. Jó a fény? Az a fény. Jó, na. Nap felénél vagyunk Köből, visszacsődítjük ide a népet, megjött az unokatesóm, Szorályá, ő fog most itt élőben zenélni nekünk egy kicsit, úgyhogy visszahívjuk ide az embereket, hogy egy kicsit érezze magát itt is jól mindenki. Plusz a gumisoknak adunk egy kis szünetet, mert srácok nyomják reggeltől. Szegények ilyen 2 percekre se tudnak megállni, mert itt terrorizáljuk őket. Nyilván viccből. Úgyhogy megyünk ki most a pályára, összecsődítjük a népet, hogy jöjjön be mindenki. Most szólunk a srácoknak először, hogy jöjjenek és ők is oda nyugodtan kocsival, aztán most akkor egy kis pihiszünet. Jó, na? Srácok, legyen egy olyan, hogy hagyjuk a somáékat egy pár percet majd pihenni, hadd igyanak ők is, jöjjön mindenki vissza a hangárhoz, és akkor lesz egy kis DJ, iszogatás, ez meg az, nyilván alkohol nélkül, úgyhogy itt most tartunk egy kis pihenőt. Nyilván aki akar maradhat, de most ott lesz a buli, meg akkor a kocsik is jók lennének amúgy felvételbe, jó? Úgyhogy csoszogjunk vissza. 10 pont, hallod? Az ne legyen már benne a videóban, hogy az már benne van. Már benne van. Figyeljetek, a legjobb, a mobilgumisnak problémát kell megoldani, nem? Ez egy probléma volt itt, meg van oldva, kész.
Nagyon szívesen. Ez volt a cél tényleg, hogy mindenki jól érezze magát, itt legyünk együtt, és amúgy tudjunk autózni, majd aztán megyünk kis slalompályát, nézzük, BMW és leszorítjuk. Szóval tényleg pont ez volt a cél, hogy összehozunk itt egy tök jó társaságot. Ezek főként... Hülye gyerek, nézd meg, sokat eszik, így nem jó. Na, szóval 5-5-szörre tényleg pont ez volt a cél, hogy összejöjjön egy tök jó brigád, akikkel szívesen vagyunk együtt, plusz ugye az online tér miatt elért egy csomó emberhez, akit nem is ismerünk és nem is gondoltuk volna, hogy el fognak jönni. Nagypapa az unokájával, megvették szépen online a jegyeket. Igyekszünk mindenkit egy kicsit megautóztatni, mert tudjuk milyen ez, amikor a kisgyerekeket meg lehet fertőzni így az autózással, meg az autózás szeretetével. Nekem úgy pont ez történt kicsinek, már meséltem ezt a Half Integrale sztorit, de igazából most, hogyha azt nézzük, én amúgy ebből élek. Tehát én autókkal foglalkozom, és azért ez egy nagy iparág, úgyhogy igazából emberek életét lehet megváltoztatni, és tök más perspektívára terelni, plusz azért bárki, aki kiszáll az autóból, az mosolyog, nem? Tehát, hogy azért ezeknek az autóknak van egy olyan vibe-ja, meg ereje, pláne ezeknek, amik meg vannak csinálva, hogy rohadt nagy élményt okoznak, és ugye dolgozik mindenki, csinálja a dolgát, mókuskerékben van, ezek meg igazából a munkának a gyümölcsei, pláne úgy, hogyha az ember tudja ezeket használni, és eszközként tekint rájuk. Nos, visszagurulunk ide a kis depónkba, mindjárt jönnek a többiek is, úgyhogy most az fog történni, hogy szépen itt elrendezgetjük az autókat, úgyhogy jól nézzünk ki, és akkor Soraya elkezd nekünk itt élőbe zenélni. Egy nagyon csinos hölgy DJ, Magyarországon szerintem most az egyik legmenőbb, nagyon keresett külföldön is. Marha jó zenéket nyom, tök jó energiával, tök jó vibe-val, úgyhogy köszönjük szépen neki, hogy eljött. Úgyhogy most egy kicsit ilyen hevenyészetten megállunk, aztán pedig szépen összerendezzük itt a kocsikat, és megyünk egy kicsit, jól érezzük magunkat most máshogy is. Na, hogy tetszett az autózás? Mesélj! Nagyon jó volt. Nagyon jó volt? Ügyes voltál, nagyon jól bírtad. Jössz, mész, intézkedsz, köszi, sziasztok! Elég sokat, ja. Ezt így a jó. Majd mesélek, ennek van sok pozitív hozadéka. Gondoltam, most. és amúgy tök jó az egész vibe, nem? Jó. Ez jó lesz, Jó, ilyeneket köszönjük kell ezt. csinálni. Már kérdezték sokan, mikor lesz a következő. Intézzük. Jól értem? Jó, nem kell megijedni, majd így el fog indulni az autó. Most már többet pályán nem fogunk menni. Előttünk egy pár szett gumit hátul, szerintem nagyjából 10 szettet. Drágas kis kocsikámat nem nyírom tovább, nagyon ügyes volt, nagyon jól bírta, nagyon büszke vagyok rá. Folyamat autóztatás, de igazából mindenki meg lett autóztatva, úgyhogy elégedett mindenki. Volt, hogy 4-en ültünk benne az autóba, ez nagyon jót tesz, most a végén slicken, ezt találtuk. De ami a lényeg,
hogy igazából megint szerencsére, hál' Istennek, a terveink szerint alakult minden. Tehát ez az első ilyen nagyobb rendezvényünk. Aki ismer, az tudja, hogy általában az emberek mindig nagyon várják az én szülinapi bulijaimat, vagy azokat, amiket szervezünk, és összehívok mindig egy nagyobb baráti társaságot, azokat az embereket, akikkel így szívesen töltünk egy időt. Most pedig nagyjából ugyanez volt a koncepció. Én azért mondom mindig, hogy szűrjük a társaságot, és azért ezt már mondtam, hogy nekünk ez tényleg nagyon fontos, hogy miért egy közösséget építünk, és egy olyan közösséget építünk, ahol jól érzi magát mindenki együtt. Tehát nálunk itt tényleg ez a legfontosabb, és ez a fő. És ezzel akarunk mi messzire menni, és nem csak akarunk, fogunk is. Itt volt az egyik legnagyobb szponzorunk, az Adrenalin, kaptunk tőlük egy csomó üdítőitalt, energiaitalt, hűtőket, sátrakat. Az egyik kedves ügyfelünk, barátunk, tulajdonosa a 383 ásványvízmárkának, úgyhogy tőle is kaptunk egy csomó terméket, nagyon szépen köszönjük, majd fogjátok látni a videóban. Úgyhogy igazából marha jó rendezvényünk volt, de mondd el te, így külső szemlélőként, neked hogy tetszett? Ja, nekem amúgy azt tetszett a legjobban, hogy tényleg mindenkit megautóztattatok. Tehát, hogy a legkisebbtől a legnagyobbig mindenki ült kocsiba. Igen. És amúgy ez amúgy nagyon jó volt, főleg itt a végén, amikor már mindenki csak a gumival szenvedett, és még egy kör, még valaki igen, ezeket a még egy köröket. Úgyhogy lesz még ilyen, várunk mindenkit szeretettel, nyomjuk tovább. Hát köszönjük a mai napot, srácok! Szerintem egy elég jó rendezvényt zártunk. Szívesen. Nem neked mondtam, de mindig. Azt hittem. Hogy értékeled a napot? Nem Dávidon? nagyon autóztál ma, Balázs, mi volt? Ugye, látjátok, nálunk ez van, hogy nálunk a munkamegosztás az működik. Én vagyok itt az autóztató felelős, Balázsnak itt a vadi új autója, a legideálisabb setup ide, virsli gumik, ezt remélem látjuk. Ez úgy gyúrja ezt az utat, hihetetlen, legjobb autó. De mindegy, úgyhogy nem sokat ment, legalább nem tettük tönkre. Én a tegnapi nap is mentem, csak mondom, amikor vele próbáltam a pályákat, ma meg egész nap fuvaroztam mindenkit. De jó volt, amit lehetett, azt kihoztuk a napból szerintem. Én már mondtam, ugye ez volt az első rendezvényünk, mindig egy ilyen vibe-ot akarunk átadni, és ezt igazából amúgy itt tudjuk megosztani, próbáljuk videókon keresztül is. Hogyha szeretnétek csatlakozni, akkor pedig írjatok, gyertek, fogunk még ilyeneket csinálni. Lesz még több rendezvényünk, el lehet majd jönni a nyílt forgatásainkra is. Hogyha vannak autóitok, amiket szívesen látnátok amúgy ti is a képernyőn, akkor hozzátok el, fogunk neki találni amúgy ötletet. Drift, gyorsulás, U-turn drag race, kis szlalompálya, bármi. Tök jó volt minden, Balázs, és a helyi erőknek is nagyon-nagyon szépen köszönjük a segítséget, rengeteget segítettek. Nagyon jó fej volt mindenki, az egész szlalompályát segítettek nekünk tegnap kirakni, ma elpakolják az egészet. Úgyhogy tényleg nagyon hálásak vagyunk mindenkinek. Mi ezt szeretjük, amikor ilyen csapatként lehet együtt dolgozni az emberekkel, úgyhogy Balázs? Le se lehet lőni, olyan jól összefoglalod a dolgokat. Ja. Tényleg csak annyit tudok hozzátenni, hogyha akartok egy olyan jó rendezvényen részt venni, ahol a saját autódat, vagy akár más autóját kipróbálhatod, hogy milyen is egy ilyen közösségben autózni, akkor gyertek el legközelebb, és kövessetek további tartalmakért. Sziasztok! És sziasztok!